Sziasztok! Ez a Minecraft túlélőm. Ó, nem ebben lépünk, na, új világ. Most az lesz a neve, hogy Zsot túlélője. Ez igazából egy sorozatnak indul, mert még nem tudom, lehet egy részes lesz. Most ez ki tudja, majd attól függ, hogy ráérek, ugye, mert tanulás is, tudjátok. Na, gyorsan mindjárt begenerálja nekünk a kis világunkat. De amúgy attól függ, hogy a Fraps, ugye most töltöttem le, attól függ, hogy majd laggoltatni fogja így a Minecraftot. Azt miért víz alatt jelentem. Hú, de jó. Nem is annyira. Ahogyan ráérek, majd úgy fog szerintem a videóban nem annyira. És hivatott kell közepén jelentem én is ám meg. Nagyon örülök. Nincsen skinem, most nem hoztál a skinem. Au. Így. Nem találok itt valami fát, vagy ilyesmit. Nem szeretnék nagyon. Hoho, falu. Jól kezdődik a túlélem. Csak is ellenőrizzük a falut. Hát. Szerintem én itt nem itt fog lakni a faluban, hát. Tudjátok. Most kezet kellett. Ez nem itt fog lakni már. Nem itt fog lakni. Nincsen fa. Nem fog minden nézőt learatni, csak ilyen élet. Nem akarok magamnak burgonyát. Megadok a csapkodják az adott. Láttam ott fát. Megyünk, látok, tisztás. Ugye az 1.7.2, mert ott vannak ilyen fák. Csapom, fogalmaz, hogy mit a tisztás. Nekem megfelelő. Földkövekkel. Crafting table, tényleg azt is kéne csinálni. Egy crafting asztalt, hogy csinálunk botot. Akkor egy csákányt, még meg egy kardot.
Jó. Sok fám. Ó, pacim is lesz, ott van. Paci, nem ide a paci. Majd ezért gyorsan építeni. Hát várj. Nem tudom, hogy a lovak jönnek, hogyha répát adunk, hogyha répával mutogatunk itt. Nem hiszem. Jó, buza. Sikor. Akkor rohagy meg. Mindegy. Én addig folytassuk. Úgy. Azt már nem érjük el. A15. Oké, 61. Akkor maradtam én a crafting table-ot. Már lesz. Van nekem a crafting table-ot. Most amikor ne írjátok azt, hogy kicsi házat építettem. Mekkora bőven elég. Egy kommentben létszés ne írjátok azt, hogy kicsit házam, szerintem mekkora bőven elég nekem. Akkor nekem bőven elég. Oké. Le kell majd darálni. Ide letesszük. Virágos. Hogy? Nem fogom nem tudom, hogy miért kapcsoltam be most az F5-öt, fogalmam nincs. Majd így kapcsolom. Jó. Beraktam a programot? Elraktam. Oké, építsük tovább. Kinek kell mennem fát vágni? De nem szeretek ilyen fát vágni. Ezeket felveszem, csinálok belőle deszkát. Aztán azt még ráteszem a házamra, szerintem azt jövök majd a többi részekkel. Szerintem az lesz. Kevés nem sok időm van, tudjátok megcsinálni. Így most. Jó, így csináljuk meg, hogy azért csak. A következő részben ezt a fát mindenképpen le fogom mondani, meg jövök a következő kalandokkal. Ja, jövök a következő kalandokkal. Sziasztok!